Odállj belőle, akkor egyből. Jó van. Elő, hát, Buruljál csak, mint Rambó! Én vagyok. Én vagyok. Ez nem volt kicsi. Ne innen nézz a kamerába. Ne? Jó. Jó. Na szedd ezt magad, menjél. Jó. Nem vagy. Ott van az ízi oszlopnál. Várj, megnézem másikből is. Ajtónál én jövök ki! Itt a forgós Getinél. Ez én vagyok! A kis Sunyiból. Én vagyok! Én vagyok! Baszki, megétek, nem állok. Kicsit. Még egy ilyet megijesztem, basd meg. Kifogytál, Dani? Jó! Lőjed, lőjed, lőjed! Lőjed meg! Hát ez szép volt, Geci, ez megy fel YouTube-ra. Na jó, téged nagyon meglövöldöznek mindjárt. Júj! Geci, rossz oldalt vagyok! Azt mondja, kicsit fedezékbe is kell lenni, mert túl közel jövök valaki, ez az mindig azt lövi. Hát elvileg mindig van valaki. Hát mindenki arra támadassa, senki. Hát én vagyok. Éj. Ez jó lesz, Geci?
Együtt vagytok, vagy megmutatom? Menj ki, mert a viszont de nincs. Meghaltál, bazd meg. Hey, így lőszer nélkül így a gyilkol. Dan, ne lőjed le! Most kihalt meg. Új. Itt vannak bent sokan, de csíkos, nem csíkos, minden van bent. Figyelj, meg kell ölni! De most úgy vagytok egy helyen, hogy az egyik csíkos, másik nem. Ha valaki lőjön valakit le, akkor valaki menjen vissza. Mi? Várj már, ne lőj már itt a buszit. Én azt mondom, hogy a Teli megnyerte. Mi? Én nem akarok. Nem ér itt senki. Akkor ez milyen? Hát akkor még Hát már a csíkos már meg van halva. Jó. Én vagyok, te fasz! Várjál, mennek kell nekem is! Hoppá! Halottak vagy nyilvánítva? Jó, ez nagyon szép. Rád lőttem? Nem. Bocsi. Hát mindig szaladtam, de amúgy valahol kaptam közeli lövéseket. Szép is üzést lett. Bazd meg. Hát ez nagyon szép vicc. Egymás elé játszunk most már végén. kinek van még gól? Na mi van? Jó eszed, batom! Öcsém, is van azt a meg? Hátba lőtt, öcsém. Nincs van senkinek golyó? Szerintem nem. Hát, de megérdemelted. Jó. 3, de akkor most mit kell? Én már nem tudok kiharcolni. Vegyünk már videóra egy nagy hátast, vagy legalább 5 méterről. Egy nagy hátas, vagy 5 méterről. Fordulj meg. De muszáj, de én kamerázok. Kinek lőj? Hátba lőj. Világban vettem tartot. Az meg állat, nincs öcsém, ez meg olyan a sunyból hátba lő. Gyomron, na. Várjál, állj meg! Ezt hagyd vigyem közelről. Hát innen csak eltaláljátok. Tőlem. Mutassuk a melkasod? Nem tudom, itt oldalba kapott. Mutassad. Úrva én. Júj, de jó. Oda nézd. Jó. Valahol itt. Nem tudom, hogy ott van-e. Nem is látszik. Jó, ide, hogy nem. Nem! Az a kettő volt csak. Milyen rosszul szívottak? Össze kell tenni olyan golyót, az olyat, hogy bordát is elterik. Nézd csak meg. Hát szép. Most hogy? Nem tudom.